Mi lenne az első dolgotok, hogyha valahol váratlanul kelnétek fel? Mondjuk egy tengerparton, egy ismeretlen szigeten. Én biztos, hogy nekiállnék felfedezni. Srácok, illetve lányok, ezt a hetet Mykonoszon töltjük. Abszolút, de abszolút jogosan tettek fel a kérdést, hogy hé Barni, te két hete voltál Görögországban, mi a francokat keresel megint ott? Mykonosz az elmúlt időben nagyon-nagyon felkapott hely lett, és engem nagyon-nagyon érdekelt, hogy miért. Nem értettem. Egy nagyon-nagyon változatos és hát eléggé egyedi szigetcsoportról beszélünk, én még ilyet soha nem láttam. Az egészet úgy kéne elképzelnetek, mint egy lakatlan sziget fehér házakkal. És amikor ezt mondom, olyankor tényleg nem viccelek, mert ilyen kis apró kis fehér házak vannak a hegyoldalakban. És az első hely, ahol most meg fogunk szállni pár napot, az szintén egy ilyen kis fehér bungaló. Lássuk, hogy néz ki. Van még egy dolog egyébként, amiért ide jöttünk, ezt majd a heti vlognak a leges-leges legvégén láthatjátok, és majd lehet egy külön videóban is. Ezt a point még nem lövöm le, nem is poén, egy nagyon-nagyon durva dolog lesz. Viszont, még minden utazásnál, fedezzük fel a szigetet. Igen? Elnézést, uram, bevinne a városba? Uram! Uram! Nos, nem mondtam nektek, de Henryvel vagyok itt Mykonoszon, és akkor most tényleg menjünk el, nézzük meg a belvárost. Az egész szigeten rettentő szűk utcák vannak, és ezt nézzétek, ilyen fehér házakban, csak fehér házak vannak szinte mindenhol. Itt van a kapucsengő, és az egész ekkora körülbelül. Ezen a szigeten szerintem 100-szor kevesebb ember van, de ugyanakkor 100-szor több motor is. Egy érdekesség, hogy ne értsétek félre, de gyerekek, mindenhol fűszag van. Nem tudjuk, hogy miért, de bármelyik kis utcába, bármelyik kis hegyoldalon megyünk, még olyan is volt, hogy a kocsival mentünk, és beömlött a tömény fűszag. De ez az egész, amit most láttatok, ez igazából fent volt a hegyen. Nézzük meg a belvárost, ahol egy kicsit nagyobb is lesz a szélcsend, és ahol tényleg csak is csak fehér házak vannak. Amint azt hallhatjátok, rettentően fúj a szél, és most, hogy bejöttünk ide a házak közé, egyből csendesebb lett, úgyhogy ilyen téren már meg tudom érteni, hogy miért építették annak idején ezeket a házakat ennyire szorosan egymásra. Ilyen kis szűk utcákban haladunk, és megnézzük, hogy milyen tényleg a belváros. Régen számomra nagyon hasonlított Mykonosz Santorinivel, de kicsit utána néztem a dolgoknak, és nekem Santorini abszolút egy bakancslistás dolog, és oda mindenképpen majd egy barátnővel szeretnék elmenni, én ezt megfogadtam, pedig tervben volt idén, illetve felmerült így a baráti körben, hogy elmenjünk Santorinire, de én úgy döntöttem, hogy nem, az tényleg egy olyan bakancslistás hely, ahol tipikusan a hegyoldalban vannak a szállások, és én azt megtartottam még mindenképpen magamnak. Még ugoltak le? Csak beszélek. Itten idő szerint 6 óra van, otthon már 5 óra. Lehet, hogy még a nap lementét azt felveszem nektek, de nem ígérem meg. Most még nagyon körbe szeretnék itt bennézni, mert tényleg nagyon... Én nekem nagyon tetszik ez a sziget. Azt kell mondjam, hogy az elmúlt helyeken, ahol voltam idén nyáron, a top 3-ban biztos, hogy benne van. Visszaértünk a szállásra, viszont ezt nézzétek meg. Egész nap nagyon fújt a szél, de ezt figyeljétek. Az ajtót, figyeld az ajtót. Nagyon-nagyon durva szélvihar van. Ma már nincs más hátra, mint hogy egyet még... együnk, és pihenés, nagyon sok pihenés, illetve videóvágás. Jó reggelt!
gyors reggeli úszás után, amíg elkészülök, feltenném nektek a kérdést. Ti mire használjátok a telefonotokat? Az utazás alatt volt egy rettentő spontán hegymászás, és arra jöttem rá, hogy sokkal praktikusabb, hogyha a telefonomat viszem időnként magammal, és azzal készítem a felvételeket. Iszonyat magasan vagyunk, és hihetetlen hegyoldalban van részünk. Talán ez volt a legfárasztóbb nap. Este még elmentünk gyors egyet bevásárolni, illetve még este készítettem pár éjszakai képet, ezek egyébként nagyon a kedvenceimé váltak, de ideje volt lassan elmenni aludni, ugyanis még várt ránk pár nap. Szép jó reggelt mindenkinek! Talán a szép jó reggelt az, amit én legszívesebben szoktam köszönni, olyan motiválóan és jól hangzik. Most megyünk tovább a következő helyszínre, és ez az, amit mondtam nektek a videó elején, hogy ez az egyik fő ok, amiért Mykonoszra jöttünk, hogy ugyanis kaptam egy meghívást, hogy helytől látogassunk el az a három napra, és nézzük meg, hogy milyen. Ezt fogjátok most látni mindjárt. Elfelejtettem mondani, hogy nagyon rossz időnk lett, de nem hiszem, hogy ez nagyon mérvadó lenne. Tudom, hogy Lengyelországban is ezt csináltam veletek, de én ezt a szállást meghagynám megint egy külön videóra, ugyanis nem hittem, hogy eljön az a pillanat, de úgy néz ki, hogy lesz még egy olyan videó, hogy a legdrágább szállodom, amivel jártam. 3 napot fogunk itt tölteni, tényleg abszolút meghívást kaptunk. Igaz, ezt a gyönyörű szállást most el kell hagynunk, de a napnak még nincsen vége, illetve az utazásnak se, úgyhogy a mai nap még... Mit fogunk csinálni? Körbe megyünk a szigeten. Körbe megyünk az egész szigeten kocsival. Egész reggel zuhogott az eső, villámlott mennydög. Viszont most végre kisütött a nap, úgyhogy jó időnk van. Lássuk, hogy még, hogyha nem csinálunk karambolt, mi történik. Lássuk, mit rejteget még számunkra ez a sziget. Átjöttünk a szigetnek a teljesen túloldalára. Az az érdekes, hogy ez a sziget jó időben is nagyon szép, viszont ilyen felhős, esős időben is rettentően meg tud fogni. Nem tudom miért, annyira egyedi látvány az egész. Ott fent a felhők éppen karcolják a hegyeket, jobb oldalt ott a tenger, itt egy autó. Ezt a videót is szerzőjogok miatt fogják letiltani. A nap hátra lévő részében már csak furikáztunk, és még elmentünk tankolni is, mert ugye az autót úgy kellett visszaadni, ahogyan elhoztuk, és az utolsó napra még foglaltunk egy szállást. És itt fogom tölteni az utolsó éjszakát. Henry egy másik szobát kapott, hogy fenn van az emel. És holnap indulunk haza. Időközben beesteledett, és ezt nézzétek. Nagyon sok helyen jártam már idén, de szerintem mondhatom azt, hogy Mykonosz volt talán a legegyedibb. Magam sem tudom eldönteni, hogy miért, talán azért, mert én magam sem tudnám megmondani, hogy mi az a konkrét dolog, ami megfogott ezen a szigeten. De egy biztos, hogy van ott valami, ami nagyon-nagyon kiváltotta ezt belőlem, és éppen ezért tetszett. Fasz, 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 fas